A ragadozó madarak erős, magabiztos állatok, de az élőhely, a fészkelőhely és a táplálékállatok jelenléte mind hatással van rájuk. Könnyű belátni, hogy nekik is nagy szükségük van a védelemre. Akcióban a természetőrzői, gyűrűkkel a ragadozó madarakért. Botot tarts föl! Fejed fölé tartsál egy botot! Ez a sisak azért kell, hogyha netán az öreg tojó úgy gondolja, hogy megvédi a fiókáját, akkor kevesebb sérülést szenvedjek. Az öregek a fészek közeléből figyelik a természetvédelmi őr munkáját. Amikor az uráli bagoly a fiókáit védelmezi, akár még az embert is megtámadhatja. Ádám ezért óvatosan közelít. Azt mondja. Mérges nagyon. Csőrrel és lábbal hadakozik, ellenkezik. Jó, bocs, segítsél. Most jó? Jön 5-6 pár, amiről információnk van. 2014-ben volt az első olyan költés, ami ilyen könnyen ellenőrizhető, mesterséges ládában volt. Összesen 47 ilyen láda van kint az erdőben, közel van a tojó, most már nagyon aggódik. Miután megkapták a gyűrűt, Ádám a legkisebbet visszarakja az oduba, a szülőmadár végre megnyugodhat. Ős erő. A Strix nemzetségbe tartozó bagyok a legerősebbek, legharciasabbak. Tényleg szó szerint veszélyesek. Emberre is veszélyes. Az uráli bagoly igazi erdőlakó madarunk, ezért főleg a fészke közelében végzett erdészeti munkák zavarhatják a költést. Kevés természetes ellensége van. A szirtisas szokott néha vadászni a fiatal, még tapasztalatlan uráli bagyokra. A Börzsöny mellett az északi középhegység zárt erdőiben többfelé előfordul. A ragadozó madarakat nem csak a természetben kell védeni. Bács-Bokodon épp most ellenőrzik a temetőkápolnánál fészkelő gyöngybagoly költését. A bagolybarát templom azt jelenti, hogy a toronyban a harang fölötti részen egy 15-20 cm-es bereplő nyílás vágnak a tetőbe, de maga a belső tér sötét marad. A galambok ezt nem igazán kedvelik, a bagyok viszont gyorsan felfedezik a helyet. Sokan költenek már ilyen toronysüvegekben, a foglalási arány csaknem 100%-os. Szerintem kezdjük el a fiókák gyűrűzését. És fogjam? Így jó. Így. Meg ezt a lábát megfogod. Ballára tesszük a gyűrűt. Ádámnak a település polgármestere segít a gyűrűzésben, amit a fióka békésen tűr. Mintha érezné, hogy aki fogja, az az első között támogatta a bagolybarát templomuk kialakítását. Nyilván fiókakorban látszik rajtuk ez a fátyolszerű arcmintázat, ettől ilyen kicsit kísérteties megjelenés kölcsönöz ennek a bagolyfajnak, és kísérteties a hangja is, hogyha meghallanánk éjszaka. Éppen ezért a régi világban sajnos a gyöngybagyokat üldözték, és bizony kiszegezték a pajtának az oldalára, mert rossz szellemeket láttak a megjelenésükben, pedig hát ő csak a hasznot hajtotta az embernek azáltal, hogy rengeteg rágcsálót elpusztított. A térségben elég intenzív mezőgazdasági művelés folyik, ami azzal is jár, hogy sajnos rágcsáló írtószereket is igen nagy mennyiségben szórnak ki a földekre, és ez mind-mind redukálja a rágcsálóknak a számát. Így aztán kevesebb táplálékot találnak a bagyok és a nappali ragadozók is. Van, ahol néha fognak barna ásóbékát, akár madarakat is, de mindenképp érdekes hosszú távon, hogy milyen információkkal gazdagodunk azáltal, hogy valaki kielemzi majd ezeket a köpeteket. A természetvédelem fontos feladata a gazdálkodás szabályozása, figyelembe véve az ott fészkelő madarak igényeit. A Hortobágyi Nemzeti Park szakemberei éppen egy búzatáblában fészkelő hambasréti héjapárt figyelnek. A hambasréti héja különleges faj, eredetileg a nedves rétek is a mocsarak lakója volt. Manapság többnyire mezőgazdasági területeken, gabonaföldeken fészkel. Nehéz ráakadni a növényanyagokból álló fészekre, mert a réti héja minden évben újat épít. Úgy kell elképzelni a fészket, hogy egy ilyen hely ki van taposva, egy kicsit el van döntve a gabona, és ebbe fészkel a madár. A természetvédelem, a természetvédelmi őrszolgálat nehézségei az talán legjobban a különböző környezeti feltételek változásaiban nyilvánul meg. Nekünk ehhez alkalmazkodni kell, figyelni kell azt, hogy egyes fajok, akár a hambasréti héja hogyan viszonyul, hogyan reagál a környezeti feltételek változására. A ragadozó madárvédelemmel kapcsolatos természetvédelmi akció következő állomása a Zempléni hegység.
Hazánkban csak a Zempléni hegységben fordul elő a szirtisas, és az egyik pár éppen ezen a fán fészkel. A szülők eltávolodnak a fától, megkezdődhet a fészkek megközelítése. A szirtisas gyakorlatilag minden zsákmányul ejthet, amit képes megfogni. Kedveli a hegylábi nyílt mezőgazdasági területeket, de az erdőben is sikeresen vadászik, jól tud manőverezni a fák között. Táplálékai közé tartozik a nyuszt, a mókus, a rókakölyök, az őszgida vagy akár a muflonbáránya. Bal lábára tesszük rá az alumíniumgyűrűt. Jó vastag a lába, szerintem egy tojó lesz. A legjobb módszer a jeladózás, ugye, de az még nagyon drága. Így ez a színes gyűrű elég sokat adott szolgáltat ahhoz képest, hogy viszonylag olcsó. István megméri a fiókát, a láb szélességét és a csőr hosszát. Miután végeznek a mérésekkel és az adatok rögzítésével, az állat visszakerül a zsákba. A lehető leggyorsabban vissza kell juttatni a fiókát a fészekbe, hogy minél rövidebb ideig tartson a sas család zavarása. A fióka tollazata a gondos táplálásnak köszönhetően 10-11 hetes korára teljesen kifejlődik. Ezután elhagyja a fészket. A sikeres gyűrűző akció végeztével István és munkatársai távolabbról figyelik a fészket. A felnőtt madarak hamarosan visszatérnek és megetetik a fiókát. Ha kíváncsi vagy a teljes történetre és a madarak titkos életére, nézd meg a filmet a Filmdzsungel csatornán.